már indult vizsgálat a szientológia adatkezelésére vonatkozóan. Minden jelentést dossziékba iktatnak, az adott személy nevére szóló dossziékban. A szientológiai egyház indokolatlanul sok olyan információt gyűjt, ami felhasználható zsarolásra. A szientológia egyház ellentmondásos gyakorlatai miatt számos hatósági eljárás indult már a világ minden táján. Ezek sikeressége elég vegyes képet mutat. A szientológusok legnagyobb győzelme ezen a téren az Amerikai Egyesült Államok adóhivatalának térdre kényszerítése volt 1993-ban. Ekkor a szientológia és annak összes fedő szervezete adómentességet kapott. Magyarországon már a kezdetek óta meggyűlt az egyház baja a hatóságokkal. A helyzet 2017-ben fordult igazán komolyra, amikor az adatvédelmi hatóság, az adóhatóság és a Nemzeti Nyomozóiroda egyszerre kezdett el vizsgálódni. Adatvédelmi biztosként beadvány alapján kezdtem vizsgálni a szientológia adatkezelését, mégpedig egy olyan beadvány alapján, amelyet a legfőbb ügyészségtől kaptam meg. Egy panaszos azt kifogásolta, hogy a munkahelyén egy kérdőívet kell kitöltenie, és ebben a kérdőívben számtalan olyan kérdés szerepelt, amely ránézésre is távol áll a munkaviszonytól, akár magánéleti kérdések is, és nyilván kifogásolta még, hogy a kérdőív kitöltése kapcsán egy hozzájáruló nyilatkozatot is ki kell tölteni. Ez a hozzájáruló nyilatkozat pedig úgy szólt, hogy az egész világra szólóan korlátozás nélkül, időbeli korlátozás nélkül lemond minden jogáról, és érdekes módon még azt is tartalmazta ez a lemondó nyilatkozat, hogy akkor sem jut hozzá az adatához, tehát arról is lemond, hogyha egyébként olyan pozícióba kerülne az egyházban, amely őt feljogosítaná arra, hogy ezeket az adatokat megismerje. Az én adatvédelmi biztosi regnálásom alatt csatlakoztunk az Európai Unióhoz, és volt egy adatvédelmi törvénymódosítás, amely bizonyos hatósági jogköröket adott a biztos számára, de én nem éltem ezzel a jogosítvánnyal, tehát ez egy nem hatósági, hanem vizsgálati eljárásként indult. Hozzáteszem egyébként, nyilván a szientológia híre alapján nehéz volt munkatársakat összeszednem a stábomba, akik vállalták, hogy helyszíni ellenőrzésre, vizsgálatra kimennek. Végig egyébként a szientológia kamerával vette föl a jelenlétüket, a teljes vizsgálatot. Az adatkezelés, amely a szientológia egyháznál folyt. Ugye ez azért érdekes, mert ebben az időszakban a szientológia bejegyzett egyház volt, tehát a státusza bejegyzett egyház volt, tehát megállapította ez az állásfoglalás, hogy akár a hozzájáruló nyilatkozat vonatkozásában, akár a kérdőív vonatkozásában ez jogellenes adatkezelésnek minősül. Egy újabb vizsgálat volt az ügyben, amikor szientológia által használt e-méterrel kapcsolatban kaptam egy beadványt,
a szientológia álláspontja szerint egy vallási eszköznek minősül, tehát az egyháznak a vallási, spirituális tevékenységéhez kapcsolódik. Ez úgy működött, és nyilván ma is úgy működik, hogy egy auditáló személy az egyház tagjának, vagy ha nem is tagja, tehát aki egyházi szolgáltatást vesz igénybe, egyfajta ellenőrzéseként különböző kérdéseket tesz föl. A szolgáltatást igénybe vevő pedig megfog egy olyan érzékelőt, amely alkalmas arra, hogy igen-nem eldöntendő kérdések esetén következtetést vonjanak le az igazmondásra. A szolgáltatást igénybe vevő személy arról a jogáról is lemond, hogy megismerje a válaszoknál hogyan mozdult el a készülék. Tehát nem kap arra nézve információt, hogy az ő válaszaiból milyen következtetéseket lehet levonni, és erre nézve is érvényes az a joglemondó nyilatkozat, hogy ezekhez az adatokhoz sem juthat hozzá semmilyen körülmények között. És az akkori szabályok szerint az adatvédelmi biztos indíthatott hatósági eljárást, tehát kötelező érvénnyel felszólíthatta az adatkezelőt, de ennek az volt a feltétele, hogy az adatvédelmi biztosnak a vizsgálati eljárásában megfogalmazott és a vizsgálati eljárást lezáró állásfoglalását az adatkezelő nem fogadja el, vagyis azt mondja, hogy nem értek egyet ezzel az állásfoglalással. Az én állásfoglalásomra a szientológia nem reagált. Se azt nem mondta, hogy elfogadom, se azt nem mondta, hogy nem értek egyet az állásfoglalásban foglaltakkal. Ezért, amikor kikérte a Nemzeti Nyomozóiroda szakvéleményét, akkor a beadványát elutasítottam arra hivatkozással, hogy a Nemzeti Nyomozóiroda szakvéleménye döntés előkészítő adat, ugyanis az eljárás nincs lezárva, hiszen nem nyilatkozott az állásfoglalás elfogadásáról. De feltételezem, hogy ez jelentős érdekeket sértett, ezért nem megvárva, hogy mi történik, a bíróságtól kapok egy idézést egyszer csak, felperes szientológia, alperes adatvédelmi biztos, a per tárgya közérdekű adat kiadása iránti eljárás, és hát azt mondtuk, hogy hát azért ez mégiscsak furcsa, de hát nem zárult le az eljárás, viszont engem képviselő ügyvéddel azt a stratégiát alakítottuk ki, hogy lefénymásoltuk a szakvéleményt, és a bírósági tárgyaláson, amikor a szientológia képviselője úgy nyilatkozott, hogy nem fogadja el az adatvédelmi biztosnak az állásfoglalását. Egyébként nem csak a közérdekű adat kiadása szempontjából volt jelentős ez a per, hanem abból a szempontból is, hogy a szientológia ebben az eljárásban is előhozta azokat az alkotmányossági aggályait, kérdéseit, amely szerint, miután ez egy vallási szolgáltatáshoz tartozó eszköz, ezért ezt állami szervnek nincsen jogköre vizsgálni, hiszen az alkotmány az állam és az egyház szétválasztásával megtiltja az állami szerveknek a
az egyházak tulajdonképpen a spirituális, tehát a hitbeli igazságok kérdésébe való beleszólást. Ezt is előhozta az ügyvéd a tárgyaláson. De abban a pillanatban, amikor elhangzott ez a nyilatkozata, hogy nem fogadja el az állásfoglalást, akkor amikor szót kaptam, akkor bejelentettem a bíróság előtt, hogy ebben a pillanatban lezártam az eljárást, és átnyújtom a szakvéleményt a szientológia képviselőjének, okafogyottá téve így az eljárást. Így tulajdonképpen a per megszűnt, de a bíróság az ítéletében részletesen foglalkozott azzal a felvetéssel is, amely az alkotmányossági kérdéseket feltette, és megállapította a bíróság, hogy igenis az adatvédelmi biztosnak van hatásköre az egyház adatkezelésének a vizsgálatára, ugyanis nem hitbeli igazságokat vizsgálta biztos, hanem konkrét adatkezeléseket, amelyek egyébként az egyház vonatkozásában ugyanúgy kötelezőek, mint bármely más adatkezelőnél. Azóta ezt többször megerősítette a bíróság, sőt az új szabályok alapján most már a GDPR, az Európai Unió adatvédelmi rendelete alkalmazása után az Európai Bíróság is hasonló döntést hozott, hogy az egyházakra is kiterjed az adatkezelésnek a szabályrendszere, ugyanúgy köteles tiszteletben tartani azokat a szabályokat, amelyeket más állami szervek és magánszféra szervei is. Tehát adatvédelmi biztosi időszakomban ez volt a 2001 és 2007 közötti időszaknak a legfontosabb döntése, vagy döntései, majd 2012. január 1-től a hatóság elnökeként már egy megerősített, tényleges hatósági jogkörrel, bírságolási jogkörrel is rendelkezve folytattam újabb eljárásokat, azok után természetesen, hogy panaszbeadványok érkeztek a hatósághoz, tehát ezek az eljárások, akkor is, ha a korábbi szabályozás alapján, ami 2012. januárjától 2018. július 26-áig hatályban volt szabályok szerint, a hatósági eljárás az mindig hivatalból indult. Beadványt természetesen lehetett küldeni, de 2018. július 26-ától a mostani szabályok szerint nincs is választási lehetőségem, ha megfelelő azonosítás mellett mondjuk e-papíron kapok beadványt, akkor köteles vagyok hatósági eljárást indítani. Korábban ez nem így volt, korábban a hatóság elnökének a döntésétől függött a hatósági eljárás megindítása, így a panaszbeadványokat értékelve viszont hatósági eljárás indult 2012 után. És hát érdekes következménye volt egyébként ennek a szientológia ügynek, és ez most is előjött már a hatóság eljárása kapcsán is, hogy az e-méternek az igénybevétele, mint vallási eszköz használatával keletkezett adatok, és a katolikusoknál, a katolikus egyház által ugye kezelt, de itt nyilván egy nagy kérdőjel tehető, illetve
hát tulajdonképpen nem kezeli az egyház ezeket az adatokat, ez a lényeg. A gyónási titoknak az összehasonlítása, illetve hát még egy érdekes kérdés volt, hogy vajon valaki katolikus szertartás szerint házasságot köt és elválik, akkor az ő adata töröltethető-e az egyházi anyakönyvből. Nyilván ugye itt a kérdés abból a szempontból érdekes, hogy ha a szientológia időkorlátok nélkül megőrizheti az adatokat, az álláspontjuk szerint, a hatóság álláspontja szerint nyilván nem, akkor a katolikus házassági anyakönyvnél például ez hogyan néz ki, hogy ne hagyjam ezt a kérdést nyitva. Természetesen a korábbi szabályok mentén, hiszen akkor nem a GDPR volt hatályban, akkor a történelmi egyházak adatkezelésénél bejelentkeztek ezek az egyházak, tehát vonatkozott rájuk a levéltári szabályozás, márpedig levéltári adatokat, dokumentumokat nem lehet megsemmisíteni. Ez az egyik kérdés. A másik kérdés, ami nyilván akkor is fölmerült ma a GDPR szerinti jogalapok vonatkozásában, ez sokkal egyértelműbb. Az egyháznak is jogos érdeke annak a nyilvántartása, hiszen és ebből a szempontból nyilván a történelmi egyházak sem egyformák, az adatkezelésükre vonatkozó szabályozás, tehát addig, amíg a katolikus házasság szentségnek minősül, és ezt a szentséget csak egyszer lehet kiszolgáltatni, ezért a katolikus egyház jogosan tartja nyilván, hogy ezt a szentséget kinek szolgáltatta ki, hiszen ez viszont tényleg a vallásnak a része. A protestánsoknál némiképp másként működik, hiszen ott csak megáldják a házasságot, tehát nekik a jogos érdekmérlegelésnél mást kell bizonyítani, mint a katolikusoknak, de ez az adat nem törölhető. De természetesen a szientológia által használt e-méter és az audit az nem minősül ilyen egyházi vallási szolgáltatásnak, tehát ezekre nem vonatkozik az előbb említett szabályrendszer, és még egy nagyon fontos különbségtétel, ahogy a hatósági határozat is tartalmazza, a gyónásnál úgynevezett fülbesúgással történik a gyónás, tehát semmiféle adatkezelés nincs, sőt az egyház tanai szerint a gyóntató nem is említheti ezeket az adatokat még akkor sem. Ugye anonim módon történik a gyónás, de ha netán mégis megismerné a személyt, akkor se kapcsolhatja ezeket össze. Viszont a szientológiánál, ami egy nagyon súlyos adatkezelési probléma, nem csak az audit kapcsán, hanem a kérdőívek kapcsán is, hogy tömegesen, tehát nagyon nagy számban harmadik személyekről is kezel adatot, olyan módon, hogy a harmadik személyek nincsenek ennek a ténynek a tudatában, nem rendelkeznek erről információval, tehát érintetti jogot sem tudnak értelemszerűen gyakorolni, hiszen nem is tudják, hogy róluk adatot kezelnek. Nagyon sok esetben ráadásul olyan adatot,
amely úgynevezett különleges adatnak minősül, akár bűncselekmény elkövetése, akár mondjuk egy kábítószer fogyasztás, vagy esetleg szexuális szokásokra vonatkozó adatok. Tehát ilyenfajta adatkezelés a történelmi egyházak vonatkozásában fel sem merül. Tehát ez a fajta összehasonlítás, ez semmilyen vonatkozásban nem állja meg a helyét. Az egy más kérdés, hogy ez a véletlenek játéka-e, vagy esetleg akinek összeesküvés gyanúja van, az erre is gondolhat-e, hogy vajon véletlene, hogy a szientológia vizsgálat után érkeztek olyan beadványok, amelyek a történelmi egyházak vonatkozásában is adatkezelési kérdéseket feszegetnek. Tudna pár példát mondani arra, hogy mire voltak kíváncsiak a szientológusok, és mivel indokolták, hogy azt nekik tudniuk kell? Kérdések közül talán a leginkább, ahogy megállapítottuk, nem csak a magánszférát érintő, tehát itt tudni kell azt, hogy a személyes adatok védelméhez fűződő jognak az úgynevezett anyajoga az emberi méltósághoz fűződő jog. Tehát azért, amikor olyan kérdést tesznek föl valakinek, hogy mikor volt az első szexuális kapcsolata, azóta állítsa időrendi sorrendben össze. Kivel, tehát név, mit, szexuális együttlétnek a tartalma nyilván, beleértve minden perverziót, légy olyan részletes, amilyen csak tudsz, zárójelbe. Hát az, hogy két ember között mi történik, az két emberre tartozik. Ahogy egyébként ez két embernek a személyes adata. Tehát az, hogy valaki kivel megmondja névvel, azonosítható módon, hogy kivel van kapcsolata, ráadásul a szexuális együttlétüknek a tartalmát leírja, én azt gondolom, hogy ez messze túlmutat az adatvédelmen, ez az emberi méltóságot érintő kérdés, ráadásul úgy, hogy mindezt le is írja, és adott esetben ennek az igazság tartalma akár ellenőrizhető is. Hát nem szeretnék idézni válaszokból, mert amikor sajtótájékoztatót tartottam, ott is a válaszok egy részét ki kellett fütyülni, illetve hát szerintem ez csak korhatáros formában nézhető meg, de a nézők, hallgatók, olvasók fantáziájára lehet bízni a válaszokat, amelyek azt gondolom, hogy elég széles fantázia szükséges a válaszokhoz. De említhetnék más kérdéseket is, amelyek szintén túlmutatnak az adatkezeléseken, és akár nemzetbiztonsági kérdésként is felmerülhet, amikor arra nézve kérdezik meg a kérdőívet kitöltött, hogy milyen kapcsolatrendszere van kormány hírszerzéséhez, kémelhárításához, erőszak szervezetéhez, vagy valakinek megkérdezik ugye milyen az egészségi állapotára vonatkozóan, milyen egészségi problémái voltak, milyen műtétei voltak. Sorolja föl az összes betegségét, kezdve a gyerekbetegségek, mumps, kanyaró, stb. Műtötték-e? Ha műtötték, mivel műtötték? Melyik intézményben? Állt-e pszichológus kezelése, vagy egyáltalán járt-e pszichológusnál? Kinél? Milyen problémával? Vagy tartozik-e valakinek, van-e adóssága? Ha igen, kinek, milyen pénznemben, milyen összeggel? Én azt tudom mondani, hogy mindenki, aki kapcsolatba kerül a Szientológia Egyház, mint vallási egyesület adatkezelésével, és ugye az is
fontos, hogy hogyan indul ez a kapcsolat, egyfajta könyvvásárlással indul-e, vagy később már mondjuk egyfajta személyiségteszt, vagy különböző tanfolyamok elvégzése is felmerül. Hát mindenképp legyen óvatos az adatkezelést illetően, milyen adatokat ad meg saját magáról, és szeretném hangsúlyozni, hogy alapelv, hogy mindenki csak a saját adatával rendelkezik, tehát másnak az adatát nem jogosult megadni, az nyilvánvalóan jogellenes adatkezelés, még úgy is, hogy esetleg a szüleiről nyilván beazonosítható információt közöl, szexuális partnerről információt közöl, tehát én egyfajta körültekintést és megfontoltságot javaslok, hiszen a vizsgálataink azt hozták ki, hogy mindenfajta adatvédelmi követelmény megsértése előfordult, és ezen túl az emberi méltósághoz fűződő jog is sérült. Tehát senki ne adjon meg olyan adatot magáról, amelyből a későbbiek során bármiféle problémája lehet, vagy esetleg zsarolhatóvá válik olyannal, hogy mondjuk magáról információt közöl, és hát ugye az, hogy valaki olyan információt közöl magáról, amellyel adott esetben vissza lehet élni, hát jobb, hogyha semmiféle ilyen információt nem közöl az egyházzal kapcsolatba lépni kívánó személy. Tehát én egy megfontoltságot javaslok, a mi határozataink, döntéseink elérhetőek a honlapunkon, tehát ha valakinek kérdése van, vagy kétségei vannak, akkor minden szükséges információt megtalál a honlapunkon, de hát ha más információra van szükség, akkor azt gondolom, hogy a már hivatkozott Dudás Diana könyvből is tapasztal olyan információkat, amelyek szintén hát objektívnek minősülnek úgy, hogy belülről származó információk. Én csak azt tudom mondani, hogy ezeket érdemes tanulmányozni, ha valaki komolyan gondolja azt, hogy a szientológiával kapcsolatba kíván lépni.